Köszönjük, Judit! Én azt gondolom, hogy ezek már ilyen abban a sötétségben, ami ott van benne a házban, meg a fejükben abba kiáltott szó, amiket már mondunk nekik, tettekre van szükség, olyan tettekre akár, ami most itt történik, hogy ide jövünk a házához újból és újból, ugyanúgy kellemetlenséget okozunk neki, mint ahogy ő okoz másoknak, aztán majd, hogyha ez sem segít, akkor ez újabb és újabb szintre fog majd menni. Amikor majd esetleg a nép nem engedi hazahozni, vagy valaki valakit fejbe fog lőni, mert ez is előfordulhat, hiszen azért itt az elmúlt pár napban történt egy olyan esemény, amiről csak ma adott a Blick hírt, hogy aki felgyújtotta magát és égve berohant a Teve utcai rendőrpalotába, az a deviza hitele miatt tette ezt. Ő egy kollégájuk volt, ha nem is feltétlen rendőrnek karbantartó, hogyha jók a híresztelések, de ott dolgozott az önök kollégáival a Teve utcába. És a felesége még most is ott dolgozik, vagy a párja, aki után kiabált állítólag, az ETA-t szólította, aki elhagyta, mert ő kilépett onnan, mert egy magasabb fizetés reményében ment el máshova dolgozni, hogy talán ki tudja abból fizetni a devizahitelét. Ez mind-mind ezeknek a mocskoknak a lelkén szárad. Ezek mind-mind ilyen összefüggések. És egyszer Kövér Lackó majd egy ember nem magát fogja felgyújtani, hanem téged. Így van. Írkosok. Elkeseredésébe bizony. Nincs mit veszteni az embereknek. Ez van. Azért azt én, ugye a múlt héten is elmondtam, és most is, hogy a mostani eszemmel úgy gondolom, ha eljön az idő, akkor én nem magamat fogom gyűjtögetni, hanem aki jön a házamért, azt lelövöm. Így van. Én is. Így van. Én is. Már elég elszánt ez a csapat, úgy látom. És akkor is elmondom, és most is nyilván, hogy a rendőrök ne kísérjék el a végrehajtót. Az én házamhoz biztos ne. Vasvillánk van, kettő. Így van. Oké, köszönöm. Nekem meg malac pörzsölöm. Neked malacod is van. Nem pár lenne. Tehát szép lassan el fog jönni az idő, amikor a politikusok lesznek elkapva. Nyilván a bankárok is, de most jelen pillanatban a népet a magyar politika árulta el. Hitegették őket, mondjuk azt most már másfél éve, hogy majd megoldják. Az első alkalom, amikor Orbán Viktor komolyan vette, vagy komolyan előadta, hogy ő mennyire szeretne segíteni, az tavaly július 4-éről 5-ére viradó hajnalon volt, amikor fel volt háborodója, és ezen hitelesek felmentek a házához. A készenléti rendőrséggel birkoztunk ott egy kicsit, az még csak játék volt, aztán utána nagyon jóba lettünk, és remélem így is marad, és nem lesz ennél durvább soha, és felháborodott. És azt mondta, hogy a kurva anyjukat a bankoknak ide hozzám ne jöjjenek többet az emberek, hanem majd én elszámoltatom őket. Volt ez július 4-én, majd a következő időpont a november 1. Volt valamikor szeptemberben, amikor Rogán azt mondta, hogy november 1-én, meg aztán már tényleg, akkor már nincs tovább, november 1-én az már menni fog, és utána mi történt? December 16? Aztán a tavasszal már biztosan, aztán július 16, aztán július nem tudom mikor volt a törvény, aztán még egy törvény, és most pedig 2.56. És bizony, ez a második 56 valószínűleg jobban tud majd sikerülni, reméljük nem vérrel, hanem egész egyszerűen egy passzív ellenállással, és továbbra is mindenkit arra szólítunk fel, hogy ne fizess a bankodnak! Ne fizess! Ne fizess! Ne fizess! Ne fizess! Ne fizess! Ne fizess! Kárpótlást akarunk! Tehát a hazavárulásuk elsősorban ebben nyilvánul meg, hogy olyan törvényeket hoztak, amik elárulják a magyar népet, amik bankmentő törvények. Meg is írtuk, jó néhányan itt vagyunk páran, akik levelet írtunk az összes képviselőnek, az én úgy kezdődött, hogy halihó te papkány, aki igennel szavaztál erre a törvényre, és Kövér is ezekhez tartozik, tehát nem csak hazáruló vagy, hanem papkány is.
a korrupciótokkal, az emberek kiposztásával. Bűnöző vagy, kövér lackó? Azért vagy bűnöző, mert közösség elleni erőszakot követtél el a képviselői irodaházban, hivatali visszaélést követtél el, s ha lesz időm, akkor megírom ezt a feljelentést, mára szerettem volna, de nem volt már idő, mert annyi dolgom van, például már el kellett menni és egyeztetni a vasárnapi tüntetés, és ezeket mind meg kellett beszélni, és gyilkos is vagy, kövér lackó! Mert az az ember, aki másokat öngyilkosságba holszol, az maga is gyilkos. Egy picit, ha megfogod nekem, így tartsad. Vannak erre, így ide közel, ezt igen, közel. Tehát vannak erre plakátjaink. Ugye itt most az a szabály, hogy az önkormányzat ezt a területet, ahol az autó meg a bódé áll, azt átadta közterület foglalással Kövér Lászlónak, köszönöm. Kövér Lászlónak. Ezért oda nem mehetünk be, pedig ugye a mi stílusunk az, hogy a kerítés sicsújt, leplakátoljuk. Viszont van valami, ami a Kövér Lackói és elérhető közterületről, ez pedig ez az őrbódé, vagy ahol az őrök laknak. Így sajnáljuk, nem önöknek szól, Lackónak szól. Erre fogjuk feltenni, az is gyilkos, aki más öngyilkosságba hajszol, mert hogy ez egy gyilkos. Fel fogjuk tenni, hogy hazaáruló? Az is. Ugye van még egy gyilkosunk, ami csak is simán gyilkos feketével. Ezt is adom. És hogy ez a Kövér Lackó egy bűnöző. És vannak még egyéb plakátjaink is. Úgy látom, hogy melegek a ragasztók, legalábbis meleg helyre tettük. Akkor a következő az legyen, hogy leplakátoljuk ezt a buszt, amennyire elérjük, vagy ezt a lakóautót, celluxokkal, és utána folytatjuk, és bezárjuk a rendezvényt, lassan már fázni fogunk, és a feleség fog fagyokskodni egy ilyen mocsok miatt.